Hát szép téli napot mindenkinek. Innen a Nagykunsági csatorna partjáról. Elindul ez a szezon is újra. Bár egy kicsit későn, itt januárban, ugye így jött ki a lépés. Itt látjátok, itt a Mezőhégi zsilip és szakasz van most már mögöttem. És itt a mai napon a túloldalon gondoltam egy ilyen 3-4-5 kilométeres sétát és dolgot. Csuka, vagy akár bármi reményében. Bár itt ezen a szakaszon a legjellemzőbb hal az elmúlt években azért igencsak a csuka volt, és szerintem most is a csuka lesz. Szóval kunsági csukapergetés, egy kis csatornapergetés. Szétnéztem itt a zsilipnél, tényleg csak, hogy mi a helyzet. Rég voltam már. Aztán pakolok, jó be kell öltözni, hideg van, hűvös van. Aztán megnézzük, hogy itt a kunsági csatorna partján az étélminót vagy valami vertikális okossága teszik-e most a csukát, hanem tök kíváncsi vagyok, mert rég voltam. Itt is a bónuszhal benne van, de azért ezek a 40-50-60-as csukák itt a átlagosak, meg talán még olykor a kisebbek is, azért lehorgászott a pálya, de tök kíváncsi vagyok rá, hogy mi sül ki belőle. Na, pakolok, aztán let's go! Na, elindult itt a kunsági peca, és itt bizony ilyen helyek lesznek. Ugye az a hír járta, hogy idén, hát nem is az, hogy nem, de nagyon minimális vízleengedés lesz itt a csatornán. Hát azért látjátok, hogy azért volt itt vízleengedés, bár tény, hogy tavaly magasabb szintű vagy fokú volt, ha mondhatjuk így. Ugye látszik pont a túloldali, a Nádasnak a vetületén, hogy meddig volt fönt ugye a nyári vízzel a kunsági, ugye ahol fekete, azt ugye elmerítette a víz, és most meg itt a vízleeresztésnek a hatására ugye, hát mit mondjak, egy ilyen jó erős 70-80 centit legalább levettek belőle, és tény, hogy nincs akkora vízleeresztés, mint a tavalyi évben. Ugye akkor egy ilyen, hát ilyen méter fél között volt ugye a leeresztés és a vízleengedés. Ugye akkor jobban szűkült az élettér, és ugye kicsit másabb volt a helyzet. Most is egy ilyen kicsit ilyen szemerkél, eső, borongós idő van, szerintem olyan jó csukás idő van. Aztán meglátjuk, hogy mennyire lesz a csukáknak ezzel együtt értésük, meg mennyire gondolják a csukák is ezt így. Van itt a Martfű és Mezőhégi zsiliptől balra póklászok most, megpróbálok itt szerencsét. Első ízben egy ilyen 3 incses sárga hasú, ilyen narancssárga, pirosas hátú kis ZT minóval, egy 5 grammos 2.0-ás jiggen felkínálva mindezt. Itt ugye, hát mint ez is itt ugye a pálya ilyen végig. Ilyen nád rések és nyiladékok vannak ugye végig, és ezekbe a nád nyiladékokba kell bizony bemenni. Ami tavaly ugye a vízleeresztés véget könnyebb volt.
mert ugye amikor lent volt a víz, akkor valahol le is lehetett sétálni igazán az aljára. És ugye stabilabban meg lehetett dobni balra-jobbra a pályát. Hát a pályát, ugye gondoltam is én rá, hogy kevesebb hely lesz itt majd most. Ugye a kisebb leengedés miatt. De aztán majd kiderül, ugye fentebb, ugye 1 kilométeren belül tavaly voltak itt ilyen egy kicsit tisztább a helyek is. Aztán hát, ha majd azok jobban kecsegtetnek horgászható résszel és pályával. Itt a szakasz elején nem gondolok sokat itt maradni egy-egy helyen amúgy, mert ott ugye a zsiriknél sokan megállnak, és azért ez kis hallal meg pergetve is ledobott rész, szóval megyek tovább, aztán dobom itt ezeket a helyeket, aztán ez a peca lényegében ennyi. A technika, meg a taktika, hanem itt is rém egyszerű. Bár most ugye nincs annyira lent a víz, de tényleg mint egy ilyen 180 fokot így képzeljétek el magatok előtt, és az az alaptaktika, hogy tényleg ezt a 180 fokot fel kell így cikkezni egy-egy helyen, és itt a cikkezésben kell így dobogatni, és folyamatosan jobbról balra vagy össze-vissza, ez tök mindegy, de itt ugye csukára a sztori ennyi. Mondom, a csuka az bárhol lehet, én azt mondom. A sülő az általában a meder mentén szokott beállni, és tényleg ő a vezetési fázisok között szokott rácsípni a csalira, de a csuka az relatíve a szélétől kezdve bárhol lehet, vagyis hát tavaly így volt. Most ugye kicsit föntebb van a víz, így lehet az lesz majd itt a dolog, hogy jobban még itt a nád mentén lehet a csuka, gondolatom szerint. De mondom, első ízben tényleg ezt a kis cikkelyeknek a meghorgászását bűvölöm én, meg tényleg így próbálom meg hát feltérképezni itt a dolgot, aztán halat fogni. Igazából a lényeg olybá csak ez lenne, hogy valahogy de halat kicsikarni ebből a csatorna pecából, mert bár jól néz ki, de csak a hal itt a lényeg. Mondom, itt fel kell így cikkelyezni, aztán így kell ezt megdobálni. Aztán ha valahol meg volt kapás, vagy valami kő, vagy valami tereptárgy, azt meg többször megdobálni. Itt a sztori, itt nagyjából ennyi szokott lenni. Vagyis hát ez idáig ennyi volt. Mondom, itt majd, ha nagyon nem lesz semmilyen reakció itt a műcsalira, meg a plastikra, akkor én is majd itt elkezdek agyalni, hogy mit meg, hogy meg merre. De ahhoz meg olyan helyet kéne találnom, hogy bizony jobban be tudjak állni, és akkor megdobni valahogy a nádast így szélébe párhuzamosan. Vagy egy csónakkal brutál pecát lehetne bűvölni. Ezt már sok mindenkivel beszéltük, hogy tényleg itt a nádason végigmenve egy hosszába megszórni a vizet, tényleg brutál jó pecát lehetne csinálni, szerintünk. De ugye itt ez tiltott, és tiltott is marad, mi szerintünk. De hát nincs is ezzel baj, ugye megvan ennek is az oka, hogy miért van ez letiltva. Fölösleges ebbe beleállni. Bár most már a tavalyi évben annyi változás volt, hogy ugye lettek letiltott, hát úgymond vermelő szakaszok, kijelölt vermelő szakaszok, és azok tiltott szakaszok lettek itt télen a Kunságin. Talán itt is van messzebb egy, hogy ezt az applikációban meg lehet nézni, meg le lehet ellenőrizni,
Ezek ugye ki vannak jelölve. Hát minden évben változik ugye a szabályozás. Ugye ezzel együtt kell élni. Mondom, ennyi egy ilyen 10-15 dobás egy hely. És tényleg itt menni kell tovább. A kövére és az azutánra. Ez a csatorna peca, ez ilyen. Meg ennek ez a varázsa. Hívhatjuk úgy is, meg mondhatjuk így is. De nincs még megfagyva. Bár ilyen 0 fok környéke van, és most eléggé fel van engedve itt a dolog. De amikor meg van fagyva, akkor könnyebb itt mászkálni. Hát de itt ezzel kell együtt élni. Hogy maga a víz amúgy tényleg jól néz ki. Bár eddig kishal mozgást nem láttam. De remélem, hogyha megyek jobban befele majd, és hát kifele, attól függ honnan nézzük. Remélem akkor lesz majd valami pozitívabb reakció, vagy valamit meg lehet itt fejteni a dologban. Egyelőre, hanem a kis halat egyelőre nem nagyon látok. Aztán megyek tovább, ott van még egy forduló is, ott van még egy kisebb törés is, aztán hát ha beleakadok itt valamibe. Na hát itt sokadik hely után vagyok, most már egy fél óra séta után. Egyelőre egy kapásig jutottam el, ami egy csípés volt. Nem csöpög az eső, és mondom, a helyek jól néznek ki. Itt mindig, itt ezek a csatornapecákon jól néztek ki itt a helyek meg a pályák, ami sejtetni a halat, meg a csukákat. Mondom, ez nem ilyen, hogy idejövök, megállok és dobon fogom. Ugye itt menni kell a halér, úgymond. De egy zagyva se olyan, hogy lemegy az ember és dobja fogja. Ezeken a pályákon bizony sokat kell sétálni egy-egy halér, de ennek pont ez a varázsa, én szerintem. De tényleg le kell vadászni azt a pár darab halat, és ha kijön a matek, akkor meg akár többet is lehet fogni, vagy akár bármekkora halat is. Mondom, a szél nem fúj, ez az eső nem kéne. Aztán hát, ha itt pár csuka megkoronázza itt nem sokára a mai napot. Mondom, az nagyon kijön, hogy például tavaly itt odáig le lehetett állni az aljára, ténylegesen. Itt ezen a helyen is, itt hát egy jó 2-3 métert még be lehetett sétálni, és akkor be lehetett állni oda a nádas mellé, és akkor hosszában meg lehetett dobni. Például ezt a részt is. Szóval változott itt most nagyon a sztori. Itt a mélységgel, meg a nagyobb élettérrel, ugye átrendeződik ezáltal a történet. És majdnem most már azt kimerem állítani, hogy nehezebb lett ez a téli csatornapeca. Ugye itt a nagyobb víznek köszönhetően. Volt olyan szituáció tavaly is, hogy tényleg dzsigezve nem lehetett megfogni a halat. Akkor különböző spinnerbaitekkel lehetett őket megcsípni víz közt, amikor még nem volt telibe ugye leengedve a víz tavaly évben. És most filózok, bár még megyek beljebb majd, hogy kicsit ilyen kiesőbb területeken megdobom még a pályát, aztán visszafele lehet, hogy itt is majd ilyen spinnerbait, vagy valamilyen vertikális, vagy ilyen retrobait, ilyen csörgő sztori fog felkerülni itt a plasztikok mellett, hogyha nagyon nem akarják a csukák megmutatni magukat.
agyalok, sétálok, dobálok, aztán hát ha sikerült valamivel belenyúlni. De az most már kijön, hogy ez annyira nem lesz egyszerű, mint tavaly. Hát a hódok itt is. Hát teszik a dolgokat úgymond. Hát úgymond ez egy brutál melót levágtak itt hódjaink. Hát, hogy hód vagy hódjaink, ezt ugye a jóisten tudja. De itt azért az akácnak odapirítottak, és lerendezték az egész facsoportot. Bár itt az a fa, ami ott belóg, az még jobb haltartó hely is lehetne, hogyha úgy van. És a környékén én nagyon beképzelném a sügeret vagy a csukát, de egyelőre nem látok kis halmozgást sajnos. Most volt egy akadóm. Tiszta és tisztuló a víz, amúgy azt még hozzá kell tenni, meg hozzá lehet. Nem tiszta a víz, de az idő ilyen, tényleg ilyen szögymörgős, borongós. Azért raktam ilyen élénkebb csalit. Meglátjuk. Na hát itt ilyen dzsungelek vannak. Fú. Itt van egy lépés, aztán besüpped az ember. Ezt még hoci-hoci a nádon meg lehet állni. Ugye tavaly ez is egy jó hely volt. Csak ugye jobb lenne, egy kicsit meg lenne fagyva. És ugye ha meg lenne fagyva, akkor itt biztonságosabban meg lehetne állni. Hát megteszek mindent a halakért. És itt talán az elmondható most is, hogy mintha egy picivel itt sötétebb lenne a vízszíne. Meg itt talán egy picit mélyebb is a víz. Kíváncsi vagyok, hogy csuka, vagy akár bármi lakik itt. Hát ez most ténylegesen nádtengerben. De itt most rendesen benn vagyok a nádokban. Valamit, ami fura és kicsit lehangoló. Tényleg, hogy kis halat nem érzek, meg nem látok ugye az egészben. Vagy akkor meg hova tűnt? Érdekes ez. De mondom, ez is egy jó hely volt tavaly. Hát csak ugye itt a vízleeresztés kicsit megkombinálta itt a dolgokat. De mondom, érezhetően tónusokkal másabb itt a vízszínek. Ugye szokták azt is mondani sokan, aki sokat így csatornapecázik, hogy ugye összeáll ilyenkor a ponty, és ugye ilyen csatornákon, ahol összeáll a apróhal és a ponty, és télen beáll, hát és úgymond úszik, táplálkozik ugye az iszapban, és ugye kicsit feltúrva az iszapot fel tudja tónusokkal sötéteníteni a helyet és a szakaszokat. Ugye ilyen kunsági csatornán, meg ilyen csatornákon ez azért jellemző szokott lenni. És az ott lévő, hát úgymond fehér hal, tényleg ahogy felkavarja az alját, úgy amiatt tényleg
sötétebb egy-egy szakasz. Hát kíváncsi vagyok. Mondom, egyelőre egy kapásom volt. Meglátjuk. Hát itt ez így működik. De ez már a sokadik ilyen nyílás, amiben belépek, benézek, és szerencsét próbálok úgymond, de egyelőre nem adja könnyen magát a kúsági. Nem sokára visszafordulok szerintem. De most már tényleg elsétáltam egy jó pár kilométert, és hát egyelőre nem adja könnyen magát. Cserélgetem itt a csalikat, cserélgetem itt a színeket. Nem, 2 kapásom volt ez idáig. Sajna azok se lettek meg. Szóval eléggé beállt idő van. Az is lehet, hogy a front fene tudja. Nem sokára visszafordulok, aztán majd még visszafele talán még a potenciális helyeket, hogy egy újabb, egy másabb csajval megdobom. Meg talán még, ha lesz hely a zsilipnél. De most a kunsági nem adja magát könnyen. Hanem feelinges a peca. De egy-kettő, akár kisebb csukával feelingesebb lenne. De hát ez mindig ilyen volt. Bár régen azért hozzá kell tenni, hogy azért sügérek tudták ezt a pecát tarkítani. Mondom, az is lehet, hogy front van, ugye beütő meleg front, aztán az a probléma, fene tudja. Egyelőre ezt a vizet a mai napon nem fejtettem még meg, de amit valamikor volt olyan is, hogy ugye be van állva az idő, ugye nem fúj a szél, nincs semmi, csak egy ilyen meleg front előtti időszak, és egyszerűen mannát is lehet adni itt a halnak, az bizony nem fog enni. Volt máskor is ilyen. Ugye egy-egy csukáért is valamikor sokat kell járkálni. Ez benne van a pakliba. Na, dobálok. Aztán vagy a zsilipnél, vagy hallal jövök vissza. Hát itt ez rapszódikus ez a nap. És hát le kellett finomítani. És most már itt vagyok a zsilipnél. És most már annyira le kellett finomítani, hogy az valami eszméletlen, hogy tudjak halat mutatni. Hát és ez a hal sajnos nem a nagyjából van. Hanem most már végigmentem itt a Mart. Na itt közben le is merült a GoPro sikeresen. Pont ahogy mondtam is, hogy hát a startvonalon sikerült megfogni hát a betli mentő halat. Mondjuk így. Már hát ez majdnem betli lett most ez a kunsági peca. Beszéltem 4 emberrel, a 4 emberből egy srác fogott egy 20 centis csukát, aki szintén egy 10 kilométeres séta után volt, és ő egy 10 grammos körforgóval fogta azt az egyetlen halat meg, és ő mellett csizmába volt, és nem is neoprénbe, szóval
Kemény a helyzet. És most ez a nagykunsági nem adja magát, úgy néz ki. Senkinek, nem csak nekem, bár ez nem ad okot örömre, meg nem is szomorít el igazából. Vannak ilyen napok, ezt el kell könyvelni, hogy vannak ilyen napok, ez valami nád volt szerintem. Egyszerűen van, hogy nem eszik a hal egyszerűen, és mannát is lehet dobni. Mondom, beszélgettem itt a zsilipnél, ugye összepakolású emberekkel, meg útközben is egy pár emberrel beszélgettem. Hát, nem tudom, hogy lesz-e revans még itt ebben az évelei sztoriba. Mert abszurdikus most ez a helyzet. Tényleg azt kell, hogy mondjam. Hanem a víz jól néz ki. Ténylegesen voltak olyan pályák, amik tényleg úgy bizalmat adtak ugye a fogásra, meg a halra. Én úgy bele gondoltam volna egy ilyen mélyebb részbe a halat, de hát ez van. Mondom, nekem se jött össze, másnak se jött össze. Ez van, majd legközelebb. Hát próbálok itt még a Héki zsilipnél egy-kettő sügeret fogni, de sajnos úgy néz ki, hogy ez se adja könnyen magát, meg ők se adják könnyen magukat most. Hát most, hogy front ide, front oda, és légnyomás ide, légnyomás oda, egyszerűen nem vett a hal. Én azt mondom, mert tudta, hogy van benne hal amúgy. Már többiek azt mondták, hogy nincs ebben már hal. Fene tudja. Sose volt ez a csatorna Peca egyszerű. És tényleg sokat kellett menni a halért mindig. Azért ez nem úgy volt, hogy lejön az ember és pik-puk-pak. Pár csukára jó volt ez mindig, meg tényleg csukás pecák voltak inkább ezek a csatorna séták, úgymond az elmúlt években is. De most valamiért ezek a jószágok nem ettek. Ez is benne van. Na, én még itt a kis 1 incses, 1,5 grammos csalimmal megpróbálok kikapni egy sügerentyűt, vagy akár bármit, de most már egy negyed óránál többet nem adok itt a dolognak. Aztán még hát ha egy sügér horog végre akad, de úgy feladogatta a többi ember is, akivel jöttem, meg akik itt voltak. Szóval hát köszi a figyelmet, hát látjátok, van ilyen is. Na, legközelebb találkozunk. Sziasztok! Na, csak addig jár a korsó. Gyönyörű. Fú, de különleges színezetű, ilyen télies, bundába bújt csatornasügér, és az uszonya valami kegyetlen különleges, ezt nézzétek. Ilyen áttetszős, mintha, hát nem is tudom, majdnem mintha vörösszárnyú keszegnek az alsó uszonya lenne. Brutál gyönyörű az uszonya ennek a halnak. Na, hát nem kellett volna ennyit sétálni. Na, egy fotó. Betlimentő harmadik hal. Jó agresszív, nem a nagyjából, de menjenek minél gyorsabban vissza. Hát ennyi volt most ez a nagykunsági Peca. Hát köszi a figyelmet. Nem volt egyszerű. Én azt mondom, hogy nem volt egyszerű. De azért jó volt itt a térben egy kicsit bóklászni. De köszi a figyelmet, sziasztok!